csodás eset, épp olyanban, mint amelyik a sapkádra esett, ahol havasok a hegyek, s lejtősek a lankák, arra bújt meg kifalva az apró kiklakják. Kifalván túltör az égnek, szikáztatva olma, kobakegynek hívják, pedig inkább süvegforma. Bármelyik ki elmondaná, hogy csak értenéd, kifalvához fogható, nincs karácsony felé. Cifra-cafra minden ablak, a lámpákon díszek. Ünnepi ruhában húzzák a kifalvi zenészek. Ha lagzi van, vagy szülinap, ott is szól az ének, s Valentin-kor vidám titkok gazdákat cserélnek. De mind, kinek nózia van, s hatújú alába, vagyis mindenki a legjobban a karácsonyt várja. Sok kis ki alig várt, hogy karácsony legyen. De nem úgy a Grinch, aki fellakott a hegyen. Pontosítsuk. Igaz, hogy a Grinch fellakott a Kobakhegyen, de most hiába is keresnék ott, mert ilyen tájt még a hegy gyomrában szunyókál, egy karácsonymentes világról álmodva.
egy átlagosnak mi nálunk. Kedves gazdám általában egy bödörvízre indít. De ez nem elég. Ebédkor képes bedugni egy egész kondér spagettit, amit aztán este tudni, hogy egy könnyű kis desszerttel kísérlet. És még van képe megkérdezni, hogy fogyatott el a kaján. Talán engem gyanúsít, hogy megettem. Hát nézzetek rám. Így néz ki egy ételkóta. Ugye, hogy nem? Csak el ne felejtsem ezt a mérést, mert szükségem lesz rá, ha ma még ételre szeretnék. Ne! Sok! Még mit nem? Nem megetek ki falvába karácsonykor. Na jól van, de minden pillanatát ürelni fogom. Most hozz gyorsan a köpenyet. Először a biztonság kedvéért menjünk el a hegyre terepszemlét tartani. Nyomásra jövök! A hegy oldalán van egy csomó fagyön! Hésztú! Kit nevezettél a járnak? Aki épp megelő? Ne engedd inkább, majd én téged! Az utolsó mindig nincs! Miért akartatok idejönni, fiúk? Semmi szükségünk fagyonira, inkább vissza kéne menni. Mi az, beijedtél? Te félsz a Grinch-től? Azt mondják, itt él a barlangban, és csak akkor jön elő, ha megéhezik egy kis... Kiúzta! Jaj, Drew, ne csináld már, menjünk haza! Félsz a Grinch-től, félsz a Grinch-től! Nem is! De igen! Nem is! De igen! Nincs is Grinch! De van! Be is bizonyítjuk! Na rajta, ha olyan bátrak vagytok, menjetek be oda! A kertben él fiú! Úgy kell nektek karácsonyimádon, mézes mátos, tojásnyugat, nyalagatot mihatnál. Ki nem állgatnak titeket, nem bizonysz. Gyerünk már, tiszta a beret. Kis karácsony, nagy karácsony, Grinch-gomámat visszavárom. De ment az idő, kifabian gyülekező, kezdődik a karácsonyi kórus próba. Az Isten óvjon minden kis bábát, nincs vissza. Karácsonyon jár földre jött a megváltó király. A rossz élettől onnan az Úrhoz visszavár. Ó, hálával örvend a szív, ó, hálával örvend a szív.
Ugye nem felejtettétek el, mi lesz 48 óra múlva? Hogy felejtettük volna? Karácsony. Igen, karácsony, de mivel rendeztünk meg? Én nem maradtam. Ja, én már emlékszem. Kapaszkodj meg, nagyon jó lesz. Olyasmit csinálunk, amit még sohasem csinált senki. Megtessük a Mikulást, csak még azt nem tudjuk hogyan. Szinti úrnak már biztosan van terve, hívjuk ide. Csak nem a párnacsatát tervezitek. Párnacsatát? Eddig ezzel nem volt szó, már elfelejtettük megemlíteni. Pedig ez a tárgyunk eddigi egyetlen kidolgozott része. Az útszám fogjuk ránunk párnacsatát éjjel, nehogy elaludjunk és nem maradjunk a Mikulás érkezéséről. Csak még azt nem tudjuk, ha eludtuk a párnacsatát, mivel töltjük ki a maradék néhány órát? Ezért hívtuk ide. Van már újabb ötleted? Sajnos még nincs, mert a bezsongott családon leköti minden figyelmemet. Másról sem szólnak a napjaink, mint karácsonyi bevásárlás, dekorálás. Karácsonyi bevásárlás, dekorálás. Véget meg érő őrület. De ígérem, mire kell, biztosan kitalálunk valamit. Szintű, kicsi, voltunk-e már vagy így? Most viszont mennem kell. Rendben, akkor 2 nap múlva találkozunk ugyanígy. Addig mindenki törje a fejét, hogy tudnánk a létre maradni. Vagy hogy jelentnénk el, hogy a Mikulás minél tovább kifarban maradjon. De most már induljunk, mert ki fogunk kapni, amiért elsőtanultunk a szüleiktől. Nos, Max, láthatod, hogy az íznek ebben a szakában rendkívül csalapintákán. Ezennel engedélyezem, hogy megtámadj bárkit, aki csak egyetlen kedves szót is szól hozzánk. Legyen vidám, még karácsony, ünnepeljünk, dekoráljunk, majd ígyunk egy volt mosolyt, mert ilyenkor minden jó. Kezdhetnéd például vele, ő a létező legboldogabb a kibírhatatlan Brititban, azt hiszi karácsonyban. Gyorsan szedjük a lábunkat, mielőtt észrevesz. Túlságos ség nincs, uram, már is megyek és felsegítem. Semmi szükségem segítségre. Ne legyen már ilyen morcos, hiszen nekünk van a karácsony. Dobja le ezt a komor hacukát, öltözön díszbe és ünnepeljen velünk. Nézze, a karácsony tiszteletére én nem csak a legszebb pulóverem vettem magamra, de még a hajam, és a szakállam is átfestettem. Bocsánat a viccelődésért, de megmondom őszintén, nem bírom az őszintén. A kedvet kapta hozzá ez a csili csokoládé csodabombárnyalat. Tudja mit? Ha tényleg bocsánatot akar kérni, akkor kérjen azért ott, kiég a szemem. Arról nem inteltek, hát nem hallottak. A polgármester az idéz 3-szor nagyobb karácsonyt akar. Így lett 3-szor annyi krém, 3-szor annyi ünnepi dísz, 3-szor annyi tojás, likőr. Jaj, ne fenyőgessen ilyesmivel, ezt nem gondolhatják komolyan. 3-szor akkora karácsony, ez inkább 100-szor akkora. Atya vérjük. Látom, remekül elszórakozik rajta. Meg kell mondjam, hogy nagyon jól remekül látom magát. Később találkozunk, Ricsi. A soha viszont nem látásra. Magának is. Boldog karácsony, csak azt ne. Szép jó napot. Kakabát. Hogy miért volt a Grinch bögyében a szentély? Akár ne is firtasd, mert ez örök rejtély. Hé, Lurkó, itt egy ajándék. Gyorsan szaladjatok el vele. Utólépés. Nem. Talán nem húztak meg a fejében egy csavart, vagy egy szoros cipő okozta a zavart. Ha engem kérdeztek, úgy áll ez a dolog, hogy az volt kisebb neki, ami ott bent dobog. A karácsonynak várja nincs, igaz? Lehet. Tudod, körülnézek, és azt látom, hogy te, meg anya, meg mindenki
voltam Grinch, ügypolgármester úr, Luke. Ugye nem kell, hogy emlékeztesselek, hogy ez a karácsony lesz az 1000. kivigasság. Kifalva legfontosabb ünnepe, és hogy világosan írva van a nagy kikönyvben. A kivigasságon mindenki tekintse úgy, hogy az a kiknek a legnagyobb kincse. Nos, nyugtass meg, ügyapjaid nem voltak a Kovakhegyen, felhozzatva az egyetlenül a nép, aki billió kilométerben ül. Gyűlöli a karácsony. De a Grinch volt! Ő volt az apu tényleg! Nem, uram, a fiúk semmiféle Grinchet nem láttak. Ő biztosan csak azért voltak odafenn a Kovakhegyen, hogy gyufával játszanak, vagy Romea köztulajdon, vagy... Ő volt az! Ó, jaj! Micsoda megkönnyebbülés! Jól van, hallottátok? Nincs semmi gond a Grinch-sel! Ez most megtisztátok, de ha nem akartok nagyon baj, a jövőben messzire kerüljék el a Kovakhegyet. Amúgy is, legalább úgy volt, hogy már elmentek a karácsonyvásárba, akkor hogy kerülnetek megint ilyen kalamaratában? Hát, el is indultunk, csak aztán összefutottunk a bolt előtt Szofival, és úgy gondoltuk, hogy az unalmas vásárért jobb program lenne a jó öreg Grinch cukkolásra. Úgyhogy kicsit merültünk anyától, és elcsaltuk Sofit is, mert ő retteg a Grinchtől, és nagyon szórakoztató tud lenni a bajnézásra. Hát ez szokás szerint rendkívül erős ötlet volt. Főleg, hogy nektek is majdnem élni mágolytok vannak a Grinchtől. Na minden! Szedjétek rendben magatokat, keressétek meg anyátokat, kérjétek bocsánatot tőle, aztán elromolcoljatok a szoknyátokat. Nem akarok több összefűzést a polgármesterrel miattatok. Szívjuk! Innen szaladjunk a postára, várjon a szabadidőmet, és elkülönösödjük. Luke, várj egy kicsit! Már holnap meg kell kapniuk. Muszáj, hogy holnap itt megérkezek, hűdesülni, és boldog karácsony! Hűdesülni persze, boldog karácsony! Ó, csodálkozás! De apu, én még mindig nem értek valamit. Miért nem akar senki a Grinchről beszélni? A Grinch. Olyan ki, hát igazából nem is egy ki, hanem inkább egy Ez mi? pontosan kicsi. A Grinch egy olyan mi, ami nem szereti a karácsony, és csak meg a postalátára. Egy karácsony lapot sem küld, és nem is kap. Sokat. De miért? Luke, hol a postám? Luke, rossz postát hoztál! Hoppá, jól van, mindjárt rendben hozzuk. Gyertek fel a postakocsiból. Többieknek pedig. Piros ágítés,
tökéletes. Háó, háó! Szívű, kicsi, mit a magad? Úgy gyakoroltad az anyád és mindenvilát. Én olyan büszke vagyok rá. Ó, de hát előszörödnek, induljuk hazámnál. A kedves kis Cindy tanástalan volt. Fejében 100 meg 100 kérdőzetet. Ha a Grinch olyan rossz, akkor miért mentett meg engem? Lehet, hogy nem is rossz. Lehetetlen. Lú, drágám, várj! Úgy örülök, hogy már itt összefutottunk. Érzem, Lú, az idén meg lesz, mikor megkérdezik, kinek az égői a leglátványosabbak egész kifalván. Azt fogják kiabálni, Betty Lú asszonyé! Még az ebédlő csillágját is leszereltem, és a teraszunkra aggattam az ügy érdekében. És Cindy, te leszel anya kis segédnek, kicsavarod az égőt a fűtőből az olvasólámpából. Mindenképpen Márta még ízei a legszebb, de az idén nem. Az idén legyőzöm azt a mesterként tökéletes kis pontosan. Betty, szia! Márta, még sosem láttam ilyen sok csodálatos karácsonyi égőt, Betty. Minden biztosítékot kicsapnék, ha lépést akarnék tartani veled. Hát nem bájos ez az antik darab? Kézzel készítették, és majd 100 éves. Jézusom, ez tényleg lenyűgöző. Ezek viszont úgy. Jó éjszakát, Betty. Jó éjszakát, kis család. Betty, édesapád! Személy tudok így közlekedni. De imádom ezt a bűzt. Erre képesztő, hogy ezek ki mennyi kincsek kidobálnak. Hát igen, amit az egyik komposztol, abból a másik megposztol, még ha ragad is a posztol. Kérlek, hogy kint a bolháidat meg. Gyerünk, siess későkása! Nem értem a családomat. Régen egyszerűen ünnepeltük a karácsonyt. Elég volt egy apró fa, néhány ajándék, egy finom vacsora, és mégis mindenki boldog volt. Pusztán attól, hogy együtt lehettünk. Mára már csak a rohanás, az esztelen költekezés és dekorálás maradt. Hogy terelhetné vissza őket teljes útra. Nem értem, mi történik velem. Gyermekként repesve vártam a karácsony, és minden apróságnak, legyen az egy fellobbanó gyertyalány, egy kedvenc dallam, vagy egy kézzel készített ajándék. Tiszta szívből tudtam örülni. Most pedig eszeveszett csillogással próbálom pótolni a szívemben tátongó űr. Vajon van még visszaút? Nem értem az embereket. Hogy tudták így tönkretenni az év legszebb ünnepét? Azt hiszik, díszes ajándékhegyekkel pótolhatják azt a rengeteg időt, amit nem a szeretteikkel töltenek el. Miért nem tudnak megállni egy pillanatra, hogy felfedezhessék a karácsony igazi lényegét? Van még számukra remény?
hogy nem mártott be minket. Biztos félt a megtorlástól. Na de mit kezdjek magammal a nap hátralévő részében? Fürödni biztos nem fogok, játszok vele egy kutyuskán. Hozd vissza, Max, hozd a botort! Beugrott! Nincs is bot! Inkább felveszek egy újabb hangposta üzenetet. Ha csak egyetlen szót is szólsz, levadászlak és kiberezlek. Ha fakszolni akarsz, nyomd meg a csillagot. Marad az evés. Az mindig jó elfoglaltságnak ellen. Cindynek válasz kell, lehetőleg hamar. Talpra esett Isten, tudja, hogy mit akar. Apu régi ablakfanya most hatalmas nincs, mert azzal rögzíteti, milyen is volt a Grinch. Hogy honnan jössz ide, ahonnan az összes kibaba? Hideg éjjel tévékből szállnak a kibabák, bölcső erdők oltalmában, mint óriás bóbiták. Szóval így teszik. Karácsony volt, és különös udvarra érkezett. A nővéremet épp a szokásos ünnepi összejövetel tartottuk itt. Így hajnalnak még észrevettük, hogy ott szonyókál az a csöpki zöld lény, a küszöbön egy mózes kosárban. Szegény kis pára, képzelheted mennyire meg volt szeptember, mikor felébredt, és idegenek között találta magát. Először persze nincs, nem tudtuk, mit tegyünk a kísérvényel, de azt éreztük, hogy nem véletlenül sodorta felénk a szél, és hogy ő egy igazán különleges baba. A Mikulás volt az első szava, és imádta a karácsonyi süteményeket. Csodálatos kis akármi volt, és mi úgy neveltük, ahogy minden más kigyereket szoktak. Nagyon szeresse a karácsony. És rendben ismert minden hosszú éveken át. Gincsi, mert mi így neveztük, szépen csebelegett, és úgy tűnt, hogy ő egy igazán jóra való kigyerek válik belőle. De ahogy bekerült az iskolába, lassan minden megváltozott. Elkosztályba került Augustus Szaltifalva jelenlegi polgármesterével, aki az igazat megvalva igen undok kisgyerek volt. Előbb azért bántotta Grincsit, mert szőrös volt és pedler. Majd mikor rájött, hogy mindketten ugyanabba a kislányba szerelmesek, állandó gúnyolódással tette pokollá az életét. Márta még, kérsz egy kis csokis kekszet? Félretettem neked az uzsonyámból, a nénék érvítötték. Igazi karácsony.
De te tényleg Lucia vagy. Valami baj van, gyerekek? Semmi gond nincs, csak játszottunk. Igaz? Rendben, de most már indultok haza, és ne felejtjétek, holnap lesz a karácsony ajándékozás. Mindenki készül a meglepetésre egy társára, aki kedves neki. Szeretném, ha nagyon csinosan öltöznétek fel. Hallod, szörmók? Öltöz csinosan. Hát azzal eltereled már a figyelmétől a rúgszínvező. Ne is foglalkozzon! Ostoba gonosz kölykök! De sajnos igazuk van. Lucia vagyok, akit a nőségkívül senki sem tud szeretni. Tévedsz, te igenis szeretetre méltó vagy. Ne hagyd, hogy elrontsák a kedved, főleg nem karácsony előtt. Megsúgom, hogy nekem ez a legkedvencebb ünnepen. Imádom a sok szép szín, a pirosat és a zöldet. De most már indul, amire hazám. Holnap találkozom magam, már alig vártam, bár abból félek, hogy pont én leszek az, aki tönkreteszi a legkedvencebb ünnepet. Szép ruhám van ugyan a holnapi ajándékozásra, de pénzem semmi. Mi fellepették meg így? Valami oknál fogva, mikor aznak az ő teljesen úrvevett adta a karácsonyi láz. Rengeteg fényes dolgot összegyűjtött a házban, elvonult a szobájába. És egy gyönyörű karácsonyi angyal eszkálbát várt a német, amivel másnap boldogan indult az iskolára. Ez tökéletes lesz neki a fa tetejére. Ó, Mártát, ó, karácsony! De akkor támadt egy ötlete. Egy nagyon rossz ötlet. Szép ruhám és ajándékom már van, de igazi meglepetést okoznak Mártának. Ezzel is kezdenem kell valamit. Megkereste a néhai férjemnek a régi borulváját, és megpróbált megszabadulni az arcán borító szőrzettől. De pont az ellenkezőjét ért el annak, amit szeretett volna. Nem más szépült, hanem össze-vissza kaszabodta az arcán. Mindenki készre az ajándékozásra? Én igen. Én is. Azt hiszem én is. Boldog karácsony napra. Miért kazzacskó a fejedet? Biztos szégyelli magát az undorság ajándéka miatt. Gricsúszi, kérlek vedd le a zacskót. Vedd csak le bátran. Oda nézzetek, kicsikkézte magát. Ha ilyen fejem lenne, és soha nem mennék az emberek közé. Hagyjátok a gyerekek, s menjetek be az iskolába. Márta, te pedig nyugtad meg itt, és gyertek utána. Mert én úgy szégyellem magam, utálom ezt a hülye ajándékot, utálom az egész karácsony. Nem volt ilyen Grincsi, nem a karácsony, hanem a gonosz osztálytársak kívánok. Őket is utálom, mindenkit utálom, utálom a karácsonyt, utálom a karácsonyt. Nyújtja a nap felé, fényét szórja szét.
és örül neki, ha van ki fogja kezed, ilyen is lehet, mert olyan is lehet, és örül neki, ha van ki szeret, mert ilyen is lehet, mert olyan is lehet, és örül neki, ha van ki fogja kezed, ilyen is lehet, mert olyan is lehet, és örül neki, ha van ki szeret, mert ilyen is lehet, mert olyan is lehet, és örül neki, ha van ki fogja kezed. Ó, a karácsonyi gerdepár! Ne törd magad feleslegesen. Lehet, hogy most még kedven vártak, de pár év múlva ráébred, hogy te csak egy büdös, lusnya szörny vagy, és majd belátja, hogy mellettem a helyen. Fiú, mit keresnek már megint tizedki? Induljatok vissza az iskolába, és ti is kezdetek már te. Körötte tömeg, meg fény, meg zaj, a fülében dobott a sok gúnyos kacaj. Szívig hatolt a régi rossz december, ott állt a kisfiú, könyvben húzó szemmel. Döntöttem, Márta, nem tudok tovább itt élni, világra megyek, és ne próbálj visszatartani. És ne keressen soha senki! Borzalmasnak volt, oly kegyetlen voltak hozzá, és nekünk a szívünk szakadt megérte. Akkor láttuk őt utoljára, legeslegutoljára. A hegy gyomrában költözött, és senki nem enged a konyhaja közelébe, még bennünket sem. Szomorú történet, de így most már mindent értek. Ami azt illeti, támad is egy ötletem, hogy csallatnák visszajött a faluba. Most viszont mennem kell, mert a szüleim biztosan keresnek. De ha van még egy kis idejük, és visszajönnek velem a faluba, útközben elmesélem, hogy mit találtam. Se otthon, se család. Így élt ez az árva, a Kobak hegy gyomrába, a bánatába zárva. Sok karácsony volt el, társa, csak egy kutya. Nincsenek fények, ajándék, se fa, csak a hideg, rideg szoba. Ide a bolhákon kívül sajnos egy teremtett lélek sem tehet ide a lábát. Pedig tudom, hogy a gazdám titkon irigyli azokat, akiknek családja és otthona van. Csak még magának sem meri bevallani. De én majd azon leszek, hogy véget vessek ennek a remete életnek, és lehetőleg még karácsony előtt, mert ilyenkor még a szokásosnál is elviselhetetlen. Jön a hűigasság! Holnap már karácsony! Jaj ne, itt mese nincs! Mers, hozd a nyugtatómat! Elhúzom a fránya emlékeket! Apu! Gondolkoztam a hűigasságban, hogy idén valami szokatlan csinálok. Jól van, kérdezd meg a gyerek. De hol van? Drágám, kék hót, nézzétek! Megtaláltam a legszebb lámpát a karácsonyi dekorációhoz. Siessünk, elkészünk, gyertek! Jöjjenek a jelölések arra a kicsikre, amelyben megtestesül az igazi ilyenkép. És ki vagy is hát a kifajti karácsonyi mókamester. Nos, akkor ki lesz a jelölt? Én jelölöm a Grincset! Jaj, hogy milyen összetlen szívű kislányod van, Lú. Köszönöm, Cindy, hagyj idézett egy basszus a nagy kicsit. Köszönöm. Arra mondjuk Grinch jellem, mivel nincs ünnepi szellem. Mondd meg nekem, hogy ilyen legyen a karácsonyi mókamester. Igaza van, polgármester úr, de a nagy kikönyvben található ez is. Bármennyire különböző legyen valaki, az ünnepi szeretet mindig jár. Most igaz, de a könyv azt is írja, a díjas semmiképp nem kaphatja meg a Grinch, mert a Grinch atyán nincs kilincs. Nem igaz, ez nincs is benne. De benne van. Melyik oldalon? Már ellapoztam. Ez benne
munkamesternek jár sok taps és elismerés. Legyen hát olyan, kinek az nem jutott, csak kevés. Ezért én a Grinchnek adnám a tisztséget. És ha azok vagytok, akiknek hisznek titeket, akkor ti is. Helyes! Jól van emberek! Ha el akartok pocsékolni egy jó kis jelölést, hát a szívetek joga. De én mondom nektek, a Grinch soha nem jön le ide. És ha nem jön, a polgármesteri a korona. Nos, nagyjából. Szúró szél szaggatta a felhőket az égen, csak egy kis botlás kell, hogy visszacsúsz a jégen. De a csöpség nem fél, tapott a csintáig. Vakmerően lépked a Grinch barlangjáig. Titta, már csak néhány pillanat. Hívja, Titta, már csak néhány pillanat. A hajamiségnek áll, vidám ének hangja száll. Mi történik velem? A végén még olyan agyalágyult leszek, mint a kifalni karácsonymágú. El kell nyomnom ezeket. Szia, kicsi lány! Hogy merészelsz belépni a Grinch barlangjába? Arcátlanság, minő pimasság, szemenszedett szemtelenség, de hergelted a világot, most aztán készülj a dörgésre, nézd a rettegés szemek közé, buga! Grinch úr, a nevem Cindy Lou Kid. Látod, legbelül már marcakol az eszelős félelem. Én nem félek, a tagadás is nyilvánvalóvá teszi, hogy mennyire félsz. Nagyon kétlem. Kétség, újabb összetéveszthetetlen jele a Cidri Majrénak. Most van vége, fuss, hogyha tudsz, ha kedves az életed. Hibbant vagyok, veszély. Talán pihennie kéne. Majd gyerekek, érzéketlenek lettek a sok filmtől és tévétől. Mit akarsz így? Grinch úr, szeretném, ha ön lenne a karácsonyi munkamester. Karácsonyi kicsi? Munkamester. Nem izgat. Tudom, hogy ügyeli a karácsony, de mi van, ha ez az egész csak félreértés? Nem izgat. Nekem is vannak kétségeim az ünnepekkel kapcsolatban, de talán ha visszajönne a kik közé, és részt venne az ünnepen, nőj fel! akkor talán én is megszeretném. Bocsi, de még a fogadó órának. Ilyen új időpontot a titkárnőtől kifele menet. Kérem, el kell fogadni a díjat. Díjat? Nem mondtad, hogy van díj is. De, trófea meg minden. És nyerted? Igen. Akkor van vesztes is. Bizony, hogyha eljön Egy a... város tele vesztessel. Ez tetszik? Hol olyan, mint ez összetört? Mi lesz? Beszélj, előbb belemállszál. Hát a polgármester nem ül. Jaj! Márta mégis ott lesz. Na nem mondd. És látja, hogy nyerek. Rám száll majd, mint léva legyek a nagymatomban halóra. Sajnálom, hogy csalódnod kell bennem, Márta drágám, de a Grinch menetet már lekéstem. Akkor eljön? Nem bánom, nem tudom, hogy a helyes kis szikra a szemedben, vagy az a lázadó lelked, mely ifjabb, szörtelenebb önmagamat idézi, de valami meggyőzött. Ki tudja, talán ennek igazságban még az élethez is másképp állok hozzá. Tényleg? Nem! Hogy van képig meghívni magunkhoz, és nem szólnak előre, még ha akarnék is menni, a napirendem nem engedi meg. 4 óra, sajnálni magamat. 4:30, semmi bemerengés. 7 óra, küszködés az öntálattal. Persze, ha áttenném 9-re az öntálatot, még időben ágyba kerülnék, hogy bámuljon a plafon, és lassan felelőznék. Na de mi? Vegyek fel! Megsz, hozz egy tikra gyorsan!
Jósnya. Ódivatunk, ha nem találok valami jó cuccot, nem is megyek el. Ennyi, nem megyek. Na jól van, beugrani percre, hogy irigykedhessenek. De mi van, ha csak átverés? Ha nincs ingyen ujja, ennyi, nem megyek. De. Na jól van, döntöttem, megyek, de kések, hadd várjunk. Csürit mutattam. Kicsi, hát itt van. Hol van a farmnak csináltál? Akkor átmutattam meg rá. Se baj. Majd később vadalom. Ma viszont sietni kell. Nem késhetünk el a tűnigasságról. Itt az idő, hogy átadjuk az év karácsonyi mókamesztele díjat. Hadd gratuláljak Vincsulnak. De nincs így. Hogyan? Hát nem jött el. Ki láthatta ezt előre? Így a díjat a második kapja meg. Így van. Az, akinek a karácsony nem csak egy nap, hanem az egész év jelenti. Egy jóképű, deréki, akinek kétszer vették ki a manduláját. Ez egy érdekes történet, ugyanis az történt, hogy... Kifállom! Visszatértem! No csak Márta! Hát izgatott a tömeg. Aztán azért jöttem, hogy átlegyek valamiféle díjat, és a gyermek egy csekket is említett. Ez nem igaz! Na jól van, akkor ide azt a díjat, de még mielőtt megvédülök. Csak csikabér, kedves karácsonyi mókamester, megkapod a díjat, de előbb egy családi találkozó. Ők dajkáltak, ők ruháztak, íme itt vannak az öreg nénéi. Ti még éltek? Martikán, miről beszélnek? Ne, ezt nem lehet! Ne fogdossatok! Nem! Utaltam mókatrónusnak! Nem volt szó mókatrónusról! Nem! Hol az ügyvédem? Ezért még megfizettek! Hát eljött végre a perc. A mókamester a mókatrónuson. Várnál süti verseny, a zsákpakítás, de előtte jöjjön, amire mindannyian vártunk. Igen, a díjam és a csekkem. Nincsen csekk. Ez biztos? Mert ha valaki említett volna egy csekket. Mondom, nincs csekk. Most jöjjön az ajándékátadás. Szokás szerint kezdjük a mókamesterrel. Mi az? Egy szép karácsonyi borotva. Igen. Az emlékek, igaz? Az emlékek. És most egy csekélység életem szerelmének. Mártamé, leszel a feleségem? Ó, Augustus, én nem is tudom. A hozzám jössz feleségül, az életen átvezető boldogság mellé bónusz nyereményt is kaphatsz. Egy új autó, kifalva adófizető polgárainak majdnem hozzájárulásából. Viszont Márták, 20 másodpercet van a válaszadásnak. Hát én, az ajándékok csodásak. Na náhogy azok! Erről szól az egész, nem te? Hiszen mindig is csak erről szól. Ajándék! Tudjátok, mi lesz az ajándékotokkal? Nálam kötnek ki, a szemétben. 100-szor felköthetném magam a rengeteg karácsonyi nyakkendővel, amit kidobtatok. És a kapzsiság. A kapzsiságnak nincs vége. Karkitőt kérek, gyémántot kérek, ponyolovat kérek, hogy 2 dolog elsőtárban mondjam, kidobjam, hogy ennyi legyen belőle. Nem akarok kekeckedni, de az egész karácsonyi ünnep kész. Röheg! Mindazonáltal van egy icurka karácsonyi szokás, ami nem is butaság. A fagyöny! Hát csókoljátok meg, ami alatta van.
Istenem! Boldog karácsony, boldog karácsony! Én csak azt akartam, hogy mindenki együtt legyen karácsonykor. Egész jó munka volt. Remélem, hogy legközelebb is meghívnak majd. Gyerünk rajta! Ez döntsetheti kedvünket! Már csak néhány óra karácsonyig folytassuk a készülődést. Az Rózmarás nem utálják! Nem juthatnak! Igen, a Grinch tudta jól, hogy holnap a kirurgok korán kelnek, a fához futnak és kicsomagolnak. És jön a Richard, a Richard, a Richard! Dörömbölnek a dobok, tutulnak a tutulók, ugrálnak a ugrálnak. Aztán az aprók és a nagyok leülnek és falnak és falnak és falnak. És falnak, és falnak, és falnak, míg van mit adni az ünnepi asztalnak. És ettől megyek én végleg a falnak. Jaj nem, már versben is beszélek. Elmondok így. Erre csak azon füstölgött, mit hoz még az ünnep? A Grinch végül úgy döntött, Elmondok, véget vetek ennek. Már hosszú évek óta tartottunk állatot. Meg kell akadályoznom a karácsonyt. De hogy? Vagyis mi módon? Szerinted is kitűnti a karácsony? Nem talán. Ha nem segítesz nekem, akkor lesz ott a kiskutyám. Ekkor a csúnya fejében csúnya dolog ötlött. Megfogant a kobakkában egy csodás csúnya ötlet. Tudom már, mit teszem. El fogom lopni a karácsonyt. Minden cicomát, minden cikornyát, minden ajándékot cifra pompát. Felébrednek, és minden örömük és boldogságuk oda lesz szedni. Úgyhogy készülj fel lesz, mert holnap Grinch karácsony. Látjátok, gyerekek? Egy jó cél érdekében összefogunk, senki sem állíthat meg bennünket. Akkor mégsem marad el a karácsony? Nem bizony. És ez lesz a leggyönyörűbb karácsonyfa, amit kifalva valaha látott. Főleg, ha este felkapcsolják az ünnepi fényeket. Olyan fényesen fog ragyogni, hogy a Grinch majd meggondolja magát, és visszatér kifalvára, hogy velünk ünnepeljen. Legyen igazad, bár ezzel kapcsolatban már én sem vagyok optimista. Ők még nem is sejtik, de ez a fa rá fog faragni. Ha teljesül a Grinch vágya, az idén a karácsony el fog maradni. a Grinch olyan is hozzálátott, fogta a télapósapót és egy kis piros kabátot, és kacagott és kuncogott, hogy mennyi az esze. Akkor most ellopom a karácsonyt. Tadám! Bizonyám! Én leszek a Mikulás. És lesz zsákomban minden jó, de nem hozom, hanem viszem. Ezt tavaly csoltam, tudtam, hogy jó lesz még valamire. Hopszi, nincs rénszarvasom. Az öreg Grinch furfangjából vajon mire futja? Nem lesz olyan, mint az övé, de ez se kutya. Megsz! Azzal fogta a négy lábút, lássuk pisőkjelből. Agancsot köt a fejére, így lesz szarvas az ebből. Most nézzetek rá, hová süllyedtem. Rénszarvas vagyok. Szerintem Rudolf, akinek vörös az orra, és akit senki sem szeret. Mondjuk az utóbbi érzés ismerős, mert egy szívtelen szörmókkal élet. És most el fogunk lopni a karácsony. És ő azt akarja, hogy mindenhez vigyorogjak, mint a fa. Na azért csak várjuk ki a végét. Sötét minden ablak, a hó halkan szitál. A kik szende szemére az álom rég leszáll, mikor a Grinch a hegylábánál megáll. Hol van már meg? Hallottatok valamit? Nem, hogy a Mikulás jössünk. Nehogy ne maradjunk! Mikulás! Faklábra volt, sehol egy Mikulás. Akkor fel a csata!
szeretném, ha a Mikulás elérné, hogy az ünnep az ajándékok helyett újra a családról szóljon. De ajándékot kapni jó! Nem azt mondtam, hogy ne legyen ajándék, de a Grinchnek igaza volt. A sokkolni aztán megy a szemünkre. Viszont az idő, amit a szeretteiddel tölthetsz, örökre megmarad. Igazad van, de hogy tudjuk maradásra kérni, hogy Mikulás megérkezik? Számít, gyere csak! Az öcsém Grinchnek képzeli magát, így egész este így rohangált. Most azt átvehetjük. Ide állítjuk, és amikor a Mikulás észreveszi, biztosan a földbe gyökerezik a lába, elfelejt tovább indulni, és probléma megoldva. Kivéve lezuhan a tetőről ilyetében, mert akkor nőttek a karácsonyra. Én tudom a megoldást. Juharszírú! A tetőrendjük a szarvasok beleragadnak, és nem tudnak el. Fizika. És nem fog a szívük megfagyni? Az igaz. És hogy viszünk fel annyi szirupot a tetőre? Hát, sejtelmem sincs. Akkor ez veszett fejszenyelet. Maradjunk az eredeti tervnél, és tartsuk ébren magunkat az érkezéséig. Ha itt lesz, majd rögtönözünk. De hogy? És hogy? Leülünk a párnáinkra így. Aztán távra nyitjuk a szemeinket így. És ha elálmosodunk, akkor nyitjuk még tágabbra így. Biztos vagyok benne, hogy el fogunk aludni, s mire felébredünk, ő már elvált. Csak a siki morzsa marad. Akkor jöjjön a Péter! Táncoljunk! Akkor nem alszunk el! Jó ötlet, megtegyen. Amit a kőigazságba tanultunk. Akkor álljunk is meg, Péter!
erősen, mint egy málus. Látjátok, mi menő? Itt sírni fognak sokan, de ezúttal nem ő. Minek ez a sok kocag, gondolja a Grinch. A sok mi hasznoság, mire szükség sincs. Visz minden játékot, ajándékot, pakkot. Szorítja az idő, siet, de nem kapkod. Csáncsol, kifosz minden napot, és ami túlruhál, ellopja azt a napot. Napfényes fehér hó, mindent elvisz télapul. Még egy ház is áll a bár, a karácsony messze száll. Mindeztük, kifalva, kifosztva. De fogd a zsákot, én hozom a fát. Mikulás! Hűha, el sem hiszem, hogy te vagy az! Azt én sem nagyon. Hát te kicsinál, miért nem alszol? Felriadtam valamire. Várj! De miért hiszed el a karácsonyfát? Hát nem működik az egyik izzó, úgyhogy elviszem és megjavítom szépen. Te ilyesmit is csinálsz? Persze, hogyne, de most menj és aludj. Reggelre felébredsz, újra ittál majd a fa alatt az ajándékokkal. Várj! Épp ez az! Én idén nem akarok ajándékot. De hogy nem akarsz? Mindenki akar ajándékot. Én nem! Én mást akarok. Az, hogy a Kik és a Grinch is boldogok legyenek. Te örömet akarsz szerezni a Grinchnek? Tudom, hogy szőrös, és gonosz, és büdös. A mancsa pedig hideg, és nyírkos. De szerintem azért mégis édes. Édes a Grinch. Mikulás, minden rendben? Igen, még szép, most viszont menj és aludj, majd meglátom, mit tesznek az útban. Köszönöm, Mikulás, jó ét! Jó ét! Jó gyerek, de rossz ember is vagyok. Indul már a csúcsa a Kovakhegy tetejére, hogy a zsákmányt onnan taszítsa majd le a mélybe. Közben hajnal, s a Kik lassan ébredeznek, de nappalükben fát és ajándékot hiába keresnek. Ez az, Max! Sikerült ellopnunk a karácsonyt. Már mindében vannak, és tudom, mit csinálnak. A kifalti Kiket ellenészti a bánat. Hű, de kínos! Kirabolta! Nem hiszem el! Kincseimnek küld el! A fát is eltűntek! Ezt olyan kicsinálta. Előre megmondtam nektek, ne hívjátok ide a Grinchet. De hallgatok rám valami? Én igen! Nem! Ti inkább egy ilyen komolytalan kislányra hallgattatok, kell egy kisebb nőt a Nózia? Cindy, remélem büszke vagy arra, amit tettél. Ha ő nem is, igen, örülök, hogy ez történt. Mi? Én örülök. Lú, örül. Örülsz annak, hogy minden eltűnt. Örülsz annak, hogy a Grinch ellopta. Nem, pórázózta a karácsonyt. Ez pont te mondod, a karácsony nem lehet ellopni, mert a karácsony lényege nem az ajándék vagy a díszek. Cindy épp ezt akarta megértetni velünk. És velem, én sem értettem. Nincs elég, ő csak gyerek, az én gyermekem. Nekem nem kell más karácsonyra, mint ők itt, a családom. Boldog karácsony, te kivételes ki! Ez a beszéd. Családok, barátok, mindegyütt vagyunk. Így, ha törik, ha szakad, ha karácsonyozni fogunk. Ezt szétek itt találtam. És ekkor jött, amitől égnek át zöld haja, mert kifalva nagyja és apraja, a fa köré álltak csengőket hallva, és szépen kéz a kézben belefogtak egy dalba.
jól van, mert az ünnep inkább benned legbelül van. Jaj, Max, segíts! Érzek! Hogy ekkor mi történt? Úgy tartja a mese, 3 számmal lőtt meg aznap a Grinch szíve. Mi történik velem? Belül szénné égtem, és még csöpögök is. Ó, Max, imádlak! Na jól van, Max, de így lesz, na jól van, még egyet. Na tűnj innen! Csak fokozatosan. Nem érted, hogy hagyd békén, Max? Te visszaadnád az ajándékokat? Nem kéne, vagy mégis? Nem, sem most, sem más. A gyerekek kedvéért. Na jó, még ha össze is törjük magunkat, senki se legyen szomorú. Cindy, köszönöm, hogy még bár is megértetted az ünnep igazi lényegét, és megmutattad mindenkinek, aki kétkedik, hogy a karácsony ajándékok nélkül is létezik. El az útból, nincs biztosítások. Apu, vigyázz! Apu, félre az útból, el innen. Na kérem, mi történik itt? Én voltam biztos úr, a Grinch, aki ellopta a karácsonyt. Nagyon sajnálom. Nem Grincselne? Nem köt húsba? Nem fülekölni gázzal? Hallotta biztos úr, bevallotta a bűnét. Én a könyvgázt ajánlom. Igen, jól hallottam. Azt mondta, hogy sajnálja, hogy úgy látom, minden épségbe előkerült. Ne hagyjatok cserben! Boldog karácsonyt! Attól tartok, hoztam önnek valamit. A gyűrűje. Sajnálom, de az én szívem már valaki más. Akitől eddig életem legszebb ajándékát kaptam. Van barátnőm? Van barátnőm! Van barátnőm, van barátnőm, van barátnőm, van barátnőm! De nincs harag. Ne aggódj, karácsony van. Visszahozott mindent, s nézzétek a kumát. Ő maga tálalta az ünnepi lakomát, és én találtam egy igazi